Az ember kösse meg a kezét, csak így eresztheti szabadjára a képzeletét. Millás reggeli. A hallgatók követelték, hogy mondjuk már valamit az Appenin sztoriról, és Gede kollégát tárcsázzuk fel, de őt nem zargatnánk jól megérdemelt szabadsága alatt, hiszen két hetet itt gályázott non-stop, úgyhogy hadd aludjon, pihenjen, szegény töltödjön fel, szükség lesz rá. Nem sokára fel össze, kell Gede kollega, de és begyújtja a grillt. Nem, csak ezt csinálja, igen, elárulta. Nem kisebb koponya van a vonal túlsó végén, mint Fellegi Tamás, a privátbankár.hu szakírója, Bárki lehet tőzsdés című könyv szerzője. Szervusz, jó reggelt kívánunk! Sziasztok! A kérdés neked is az, mint Gede kollégának, mitől ennyire szexi az Appenin? Mivel foglalkozik ez a cég? Mióta van nagyjából a tőzsdén? Eddig hogy ment a szekere? Most mitől pörög? Mennyit pörgött? Minden érdekel. Tulajdonképpen én szerintem semmi különös nem volt az Appeninben. Igazából attól lett értékes, hogy van néhány ingatlan befektetése, és akkor jött ez a törvény, ugye, hogy ilyen szíté, vagyis szabályozott ingatlan befektető társasággal lehet alakulni. Ennek megvannak Amerikában is a megfelelő formái, tehát ez egy elterjedt forma, és akkor valószínűleg ettől lett vonzó, mert gyakorlatilag az azt jelenti, hogy mindenféle kedvezményeket lehet kapni, hogyha tőzsdén van a cég, és így kisbefektetők is részesülhetnek belőle. De tulajdonképpen odáig mennék vissza, hogy ugye 2-3 héttel ezelőtt, hogy akkor kezdték venni az Appenint, és akkor elkezdték hirtelen az összes többi kicsit is, és akkor azt szoktuk ilyenkor mondani, hogy szállnak a pulykák. Ugye amikor a tőzsdén a hátsó sort hosszú emelkedő trend után elkezdik felkapni, akkor mondjuk, hogy szállnak a pulykák, ugye, amik már nehezen emelkednek és könnyen puffannak. Igen, de ez és nem szokott jó jelenteni, nem ha már a kis papírokat tépik. Általában ezek hamar visszapótjanak. Igen ám, de az Appeninél aztán feltűnt valami, mégpedig az, hogy a tőzsde honlapján bejelentették, hogy volt egy nagy tulajdonos, 18%-kal, aki kiszállt belőle. Utána mondjuk ez már tegnap volt, hogy a Wallis is kiszállt belőle, tehát látszott, hogy a korábbi nagy tulajdonosok kiszállnak, ők ezt egy jó lehetőségnek tekintik, hogy kiszálljanak. Úgy tűnt, hogy felkapták a kisbefektetők, vagy valaki pont elterjesztett egy hírt, hogy neki menjenek, és így a nagyok rá tudták mérni a kicsik. Ilyen gyakran előfordul ilyen helyzetekben, mindig fit cégeknél. Igen ám, de az volt a gyanús, hogy ezután is vették, ekkor már úgy valami feltűnt, fel is merült az, hogy két lehetőség van, vagy ha nem a pulykák repülnek, akkor csak egy dolog lehet, vagy ha nem pulyka az illető kis cég, hogy Mészáros Lőrinc jelenik meg valahol, és hát hogy nem, ki is derült, ugye, hogy a konzum vásárolt. Hát igen, pont ez jutott eszembe erről a hasonlatról, hogy szállnak a pulykák, hogy maguktól ugye repkednek, aztán nagyot puffannak, de mi, hogyha valaki egy jókorát belerúg egy ilyen pulykába, vagy magasra hajítja, akkor lehet, hogy magasabbra repül. Ő maga repteti meg. Repteti, ugye? Így van. Maga repteti meg. Onnan már nem is feltétlenül pulyka az a bizonyos állat, hiszen aha, onnantól már úgymond fel van karolva. Uh-huh. Ugye, főleg, hogyha már ugye az 50%-os részesedés van. És ugye hát az utóbbi időben megszoktuk, hogy van egy ilyen a kisbefektetők között, hogy amihez Mészáros Lőrinc hozzányúl, az csak jó lehet. És hát tényleg tőzsdeileg ugye ezek a sokszorosukra is mentek. Na most itt azért ennél a helyzet már szerényebb, mert ez már a harmadik ilyen cég, úgyhogy itt már azért nincs ekkora hisztéria. Inkább az az érdekes, én inkább azt mondom érdekesnek, hogy ez a trend, hogy tulajdonképpen ez a, hát mondjuk befektetői társaság, meg mégis a Mészáros Lőrinc jelzi ugye a lényeget, az ő neve, hogy már három ilyen tőzsdei cégbe belevásároltak, és mindenhol ugyanaz a forgatókönyv, amikor átlépnek egy bizonyos tulajdoni hányadot, akkor ajánlatot kell tenni a befektetőknek a cég megvásárlására, és olyan ajánlatot tesznek, hogy ne teljesülhessen. Tehát van egy ajánlati ár, amit ugye törvény előírások szerint kiszámolnak, és akkor a papír magasabban van közben, nem ajánlja fel senkit, nyilván ők teszik följebb a papírt közben. Mert az a cél, hogy ne vegyék meg, ugyanis, hogyha megveszik az egész céget, akkor utána például már nem lehet ilyen úgynevezett szít, tehát ez a különleges ingatlan társaság, mert ugye akkor ki kell vezetni
a tőzsdéről. Na most figyelj, Tamás, mielőtt befejeznénk ezt a sztorit, egy kicsit nyissuk szélesebben a spektrumot. Mostában volt több ilyen kis papír, ugye az Opimus, a Konzum, most éppen az Appenin. Ilyenkor egy higgadt, szakmailag felkészült befektető felül erre a vonatra, vagy azt mondja, hogy hű, ez melegpite, inkább maradjunk távol ettől. Tehát, hogy mit kell ilyenkor csinálni, amikor nem feltétlenül csak az üzleti teljesítmény, hanem bizony kőkemény spekuláció van egy kis papírba. Itt azért fontos a kis papír, mert ugye kevésbé likvid, lehet, hogy beszállni sem egyszerű, de kiszállni sem lehet az. Tehát azért ennek több kockázata is van egy ilyen manővernek. Pláne, hogy van ezeknél is van az a tőzsdei napi limit, ami ugye egyik kategóriánál 15, a másiknál 20%. Ez egy ilyen kis papírnál nagyon kevésnek minősülhet, és előfordulhat, hogy több napig emelkedne vagy esne, és akkor a limit megfogja, nem tudnak kereskedni benne. Tehát ha valaki venni vagy eladni akar, akkor lehet, hogy napokig nem tud, és akkor a végén mondjuk van egy 80% elmozdulás, mire lehet vele kereskedni. De a kérdésre a válasz az az, hogy normális körülmények között ugye egy ilyenben nem kell beszállni, nem szabad beszállni, mert pont az ilyen kockázatok miatt. Ugyanakkor itt azt mutatja a helyzet, hogyha valakinek nagy a kockázatvállaló készsége, vagy kisebb mennyiséget vesz, amivel válhatók ezek a kockázatok, amikor elindul az ilyen az első egy-két napban, akkor az a tapasztalat ebben a szakaszban, hogy bele lehet venni egy kisebb mennyiséggel, és meglátni, mi lesz belőle, hogy csak egy kisebb pulykereptetés van, amikor hamar el kell adni, vagy pedig Mészáros Lőrinc veszi meg a céget, és akkor egy érdemi emelkedés van. Persze a nagy sztorikon túl vagyunk, a nagy sztori az Opimus volt, amit most a Opusnak neveznek, meg a Konzum. De miért voltak azok nagyobb sztorik, mint az Apenin? Most megint csak ugye a kevésbé vájtfülű befektetők szemszögéből teszem fel ezt a kérdést. Hiszen itt is Mészáros Lőrinc, itt is van azért valamiféle tevékenység, ugye ingatlanpiaci tevékenység van a háttérben, tehát nagyjából az a három sztori hasonlít egymáshoz. Igen, most szerintem az fog következni, hogy elgondolkozik mindenki azon, hogy van-e még ilyen, ami sorra kerülhet, hiszen ha már három az egy trend, tehát mi van, hogyha jönnek a következők, van-e olyan cég, ami sorra kerülhet és beleférhet ebbe a portfólióba, és akkor ott biztos lehet egy ilyen, hiszen egy ilyen felvásárlás nem lehet úgy meg, egy ilyen felfokozott hangulatban általában nem szokták úgy megcsinálni, ne legyen nyoma, tehát általában a befektetők szagot kapnak, és venni kezdik a papírt, és megemelkedik. Úgyhogy biztos lesznek ilyen spekulációk, amik megindítanak egy-egy papírt, de hogy aztán lesz-e még ilyen, azt nem tudni. Nyilván, maga még, lehet, hogy maga még Mészáros Lőrinc sem tudja, hogy elképzelni, erről van szó, pontosan. Na igen, de, igen. Még egy érdekes történet. Ugye kis papírokról van szó, de pont az Appenin kapcsán jutott az eszünkbe, hogy azért már elég hosszú ideje ment fölfelé, limittel, teszem hozzá, mikor egyáltalán kiderült az, hogy mi állhat a háttérben. Ilyenkor, aki nem ért a tőzsdéhez, abban felmerül, hogy nincs itt olyan befektetői kör, aki már jól erőre tudott, sejtett valamit ebben az ügyben, illetőleg ez, hogy mondjam, nem üti-e ki a biztosítékot a tőzsdefelügyeletnél, ugye, amely a jegybank égisze alatt működik, és hivatott vizsgálni azt, hogy valakiben fentes kereskedés folytat-e. Biztos, hogy van ilyenkor, aki tudja, hogy mi a helyzet. Ezt az árfolyam alakulás is teljesen egyértelműen mutatta, mert ugyan hivatkoztak arra, hogy a befektetők csak azért kezdték venni, mert szitté alakult, de a dolog jellege nem olyan volt. Meg hát ugye ott jöttek az információk, hogy eladják a nagyjátok. Tehát biztos, hogy van ilyenkor. Tulajdonképpen valószínűleg minden ilyen jellegűnél ez előfordul. Ugyanakkor ezt roppan nehéz bizonyítani, vagy roppan nehéz. Tehát hivatalosan csak akkor van ilyen, hogyha tényleg a felügyelet azt mondja, hogy igen, volt ilyen, volt összetes információ. Egyébként meg csak sejtések vannak, de általában a világ legtöbb ilyen felvásárlási ügyleténél van ilyen, és általában az árfolyam alakulásból látni, hogy mikor van ilyen. Itt egyértelmű, hogy azért itt már látszottak igen, a de bizonyítani dolgok, ugye nehéz. Ja, igen. Érdekes, hogy igen. Egyébként a tőzsdefelügyelet Magyarországon nem nagyon buktatott le ilyeneket. Volt egy nagyon-nagyon hangos ügy, amikor ugye OTP papírok manipulációja kapcsán vették elő Soros Györgyöt, és a büntetést is kapott
bennfentes kereskedésért, ha jól emlékszem erre. Ja, igen. De figyelj, igen. Mondok én neked valamit, filozofálgassunk kicsit azon. Én vagyok egy titkárnő, hallom a főnökömet, aki elég hangosan beszél, hogy, és hallja ezt, hogy hát a Lőrinc be fog vásárolni az Appeninbe. Én elmondom a haveromnak, aki összeszedi a családi ezüstöt, pénzre váltja, és beteszi Appenin részvénybe, mit ad Isten, limittel megy fölfelé szépen a papír, kiszállok belőle. Ez például bennfentes kereskedés? Vagy ez hogy működik? De ez mindenképp annak valamilyen módja, ugyanakkor ezt a módot, ahogy így elmondtál, hát erre nagy, roppant nehéz erre, ugye, erre így igazából ráfogni. Tehát ez olyan kis ártatlanabb formája. Az a komolyabb formája, amit inkább vadászni szoktak, hogy zajlik ilyen, hogy mondjuk, ugye általában egy ilyen nem úgy zajlik, hogy Mészáros Lőrinc egy ügyes embere maga elé vonja a számítógépét, és akkor óvatosan ottan csipeget a kereskedésben, és úgy vásárol fel. Persze elvileg ez is lehet, ez lenne a legjobb módja, akkor esetleg tényleg nem merül ki. Hát ők még mindig megbíznak egy broker céget, mint hagyományosan, hogy figyelj, szedjél össze nekünk ennyit és ennyit. Ráadásul nem csak nyíltan tőzsdén vette, hanem a nagy tulajdonosoktól vette. Fel kell hívni a nagy tulajdonosokat, hogy figyelj, vennék piac fölött, adod, nem adod, hát valamilyen szinten odaadták. Tehát már ezeket tőzsdén kívül is. Na most hát ez számtalan út arra, hogy ott kiderüljön valami. Ugye például a másik társaságnál azt mondják, hogy hú, gyerekek, eladtuk az egészet, ki tudtunk szállni, hát akkor valószínűleg már nem is kell ahhoz konkrét hír, mindenki sejti, hogy gyerekek, hát ki jöhetett, hát ki vehette meg, és a korona már útjára is indul. Egy időben emlékszel biztos te is azokra az időkre a magyar gazdasági életben, amikor bármiről hírre ment, hogy eladó sorba került, egyben mindenki Csányi Sándort sejtett a háttérben, most ezek az idők alakultak némileg át, és most már Mészáros Lőrincet sejtik mindenféle piaci pletyka mögött. Igen. Hát főleg ezeknél a kisebb tőzsdei társaságoknál, mert valamiért ezek kerültek félkeresztbe, valamiért a stratégiában most ezek illenek bele. Igen. Tehát visszatérve még az előző kérdésekre, a nagy bali akkor szokott lenni világszerte, amikor ugye az a brókercég vagy befektetési bank, akit megbíznak, hogy vásároljon, hogy esetleg önálluk fordul elő ilyesmi, hogy úgynevezett frontrunning van, tehát egy kicsit bevásárolnak maguknak, és akkor utána drágábban mérik rá a nagyvevőre, vagy esetleg onnan szivárok ki az információ. Ez szokott a klasszikus eset lenni, tehát ez ami, amiről Amerikában is sokszor hallani, ugye a világ legnagyobb piacán, a tőzsdék tőzsdén, hogyha van ilyen, és ezért büntetnek, meg általában máshol is, ez egy klasszikus. Tehát számtalan módon, így ahogy te is mondtad, hogy ugye nem lehet, teljes némaságban nem zajlik egy ilyen, tehát valaki azért óhatatlanul tud róla, vagy akár csak sejti, vagy hal valamit, szól a többieknek. Egy ilyen felfokozott hangulatban, ami 8 éve emelkedő trend után van, nagyon könnyen elterjed egy pletyka, pláne olyan, amire már van alap, tehát ha valaki megvett két céget, és ott nagy emelkedés volt, és nem is akárki az illető, és csak felreppen egy ilyen, mint a pulyka felreppen a pletyka, hogy most egy harmadikat is lesz, akkor az már magától is megy, tehát ahhoz nem kell semmi fogadni. Nagyon elment az időnk. Egy kérdés, Vanekú ránk pirított az éteren keresztül, most akkor vegyek, vagy ne vegyek? Nem szeretnék befektetési tanácsot adni, de akkor fogalmazunk így, te mit tennél? Szerintem elment a hajó, mert lezajlott az egész esemény. Aha. Ennek ellenére, ugye ilyen volt a Konzumnál és az most már Opusnak, ez a Tobimusnál is, hogy aztán elment a hajó, de utána még egyszer megindult és vették. Hát itt nagyon nehéz bármit. Én azt mondom, hogy alapvetően nem megtörtént a nagy esemény, de hát olyan felfokozott hangulat, hogy nem lehet kizárni, hogy még ilyen őrületek történnek. Én már azért nem rohannék venni. Jó, legyen ez a végszó. Nagyon szépen köszönjük az információkat. Kicsit talán megértettük jobban a tőzsde lélektanát ilyen helyzetekben. Köszönjük szépen, és jó munkát neked. Köszi szépen, sziasztok. Szerbusz. Fellegi Tamással, a privátbankár.hu szakírójával, a Bárki lehet tőzsdés című könyv szerzőjével vitattuk meg, hogy mitől ennyire szexi az Appenin, kiderült, hogy már nem is annyira szexi. Lassan elrepült az a bizonyos pulykának tűnő, aztán sólyommá változó madár.